Sziasztok! A mai nap bár nem az ivásról fog szólni, engedjétek meg, hogy igyak egy korty vizet, hanem erről a csodálatos Airfry-ról. Hát megmondom őszintén, nekem nincs ilyen. Viszont sokan írtátok, hogy adjak ilyen Airfry recepteket. De azt sem tudtam, hogy mi az. Úgyhogy szóltam egy kedves barátomnak, hogy ugyan küldjön már egy ilyen Airfry-t, hogy megtapasztaljam, kipróbáljam, hogy mi ez. Viszont megpróbáltam egy különleges darabra szert tenni, hiszen jelen pillanatban nincs is más olyan márka, ami, mindjárt mutatom, milyen kiegészítővel rendelkezik. A lényeg, hogy ha beválik, akkor ígérem, hogy a webshopban is megtalálható lesz majd. Súlyra nem egy nagy sztori, ez lesz a kiegészítő, amire én vártam. Jó használati kis kézikönyv, oké, ezt majd adom videóba, hozzá belseje. Na, végre, masszív ajtó, kis műanyag, oké, és ez az, gyerekek. Airfry-t biztos, hogy láttatok, de hogy Airfry-t mókuskerékkel, az tuti nem. Na hát gyerekek, így néz ki a kis pörgettyű, és akkor végül is ez ennek a kiemelője lesz, hogyha majd ez nagyon forró lesz a sütőben. Hogy van? Igen. Na, hát akkor jöjjön a puding próbája. Gondolom a többi tálca. Na most ez is más egyébként, mert általában ilyen teli tálcák vannak hozzá, ez pedig lyukacsos, illetve rácsos. Sokkal jobb, de teli tálca nincs hozzá. De van. Bocsi, ez az alsó tálca. Aha. Oké. Viszont a legfontosabb nálam az ajtó, illetve az ajtónak a kapacitása, meg a záródása. Mert általában ezt használod ugye legtöbbet, és az illesztéseknél ez szokott mindig elromlani. Bírja. 2 nap múlva. Hihetetlen tartós anyagból van. Jó, ez meggyőzött, akkor most helyezzük áram alá. Mielőtt viszont elkezdeném használni, ugye egy jó 15 perces kiégetés a maximum hőmérsékleten, az jár neki. Ha ez megvolt, akkor folytatom a videót. Hoppá, ezzel a kis híppal jelzi bizony, hogy akkor megtörtént a kiégetés. Hát ahhoz, hogy egyébként ez működjön és hogy nekem is beváljon, én próbára teszem most a gépet. Méghozzá a sült krumpli segítségével, mert akkor tudom használni a mókuskereket, illetve még adok hozzá egy kis húst. Hogy fog-e sikerülni, azt nem tudom. De a lényeg, hogy először gyártunk egy kis sült krumplit, rendes burgonya, meg van hámozva, és most szépen hosszúkásra vágom, illetve darabolom, majd beteszem egy edénybe, amibe teszek egy kis szőlőmagolajat, abba szoktam én sütni, nem sokat, csak egy picit, bár az Airfry ugye arra van, hogy ne használjunk olajat, ez a minimális kell, tehát hogy ilyen fénye legyen a krumplinak, jöhet hozzá a hús. Bizonyám. Mert hogy vannak ezek a készen kapható húsgolyók, hát ezekkel én most bepattintok egy tálcányi mennyiséget ide, ráteszem a tetőt, és egy picit összerázom, így. Yes. Így is van, hoppá. Na, most jött a töltés. Íme akkor itt van ez a kis mókuskerék, aminek van egy ilyen kis nyílása, és ezen keresztül be lehet tölteni akár a kamerát is, így. És ez ugye, ahogy pördíti ugye az alapanyagot, amit beleteszünk, ilyen esetben a krumplit, ugye úgy fog ez szépen minden oldalról átsülni. Mert a tálcás verzióval az a baj, hogy akkor ott egy felülete biztos, hogy nem érintkezik a forró levegővel, pláne folyamatosan. Illetve ugye, azt beszkezem van, azért csinálom ezt, ugye sok géphez megfigyeltem, hogy ugye ilyen teli tálca van, vagy ilyen mélyebb edényben kell sütni, főzni, az azért nem jó, vagy azért nem annyira praktikus, mert jelen esetben, ha a krumplit nézzük, akkor így sokkal hamarabb megvan, és egyenletesebb lesz a sütése. A kapcsos rész kerül erre az oldalra, a másik kap pedig ide be kell helyezzük, ebbe a kis hajtó vasba, becsukjuk, számos program található rajta, automatikusan beállítja ugye a hőfokot, és az időt is, hogyha elindítjuk. Kapcsoló, ha ezt megnyomjuk, akkor már pörög is a kosár. Most 25 percre állítom. Amíg sül a krumpli, addig mutatok nektek egy robbantott csirke receptet.
azért robbantott csirke, mert robbanósan ropogós lesz. Úgy készítem el a bundáját, hogy a Mondom Ne című szószomat, illetve a Besírsz kombinálom a lopakodóval. Ugye ez 3 különböző kategóriájú, illetve csípőségű szószom, ami különböző ízekkel van kombinálva. Nagyon egyszerű, mert belehelyezem mindegyikből körülbelül egy evőkanálnyi mennyiséget ebbe a keverőtába, megforgatom benne a csirkét, kiteszem erre a rácsra, és ahogy megvan a krumpli, ezt is letesztelem, beteszem, hogy hadd süljön meg. Alsó és felső combokat választottam ki, és nagyon egyszerűen csak beleforgatjátok ebbe a szószba. Jó, hát én bele szoktam tenni így többet. Fogom a sót, azzal egy kicsit pörgetem így, és összerázom. Ilyen egyszerű. Összerázás követően pedig kiteszem a rácsra. Ugye mondtam már, hogy ez a rács azért jó, hogy minden oldalról átjárja majd a levegő. Na nézzük, milyen lett. Aha, nézzétek meg. De baró. Hamarosan letelik az idő, úgyhogy hívtam egy autentikus tesztelőt, aki imádja a sült krumplit és imádja a húsgolyókat. Igen. Igen, nagyon jó. Viszont nem láttad, hogy hogyan készült, és nem láttad, hogy apád mit csinált ezzel a sütővel, ugye? Nem láttad. Jó, ezért most a hitelesség kedvéért becsukom, illetve bekötöm a szemedet. Egy konyharuhával. Így. És vakon kell megmondanod majd, hogy micsoda. Off, itt van, már is van. Nézzük, hogy milyen belül. Ó, egész jó a látvány. Fogom a kis kampót, ugye ezzel alányúval lehet kivenni. Nézzünk egy picit be. Aha, ott vannak. Jó gyerekek, hát nagyon jó. Na akkor kicsit közelebb emelem. Ne, a kezedet nem mozgasd. Érzel-e valamit? Érzek. Mit? Nagyon finom ez. Nagyon jó. Oké. Mondd meg, hogy milyen íze van. Na, milyen lett a sült krumpli? Ez nem. Nagyon jó. Csak a hitelesség miatt etettem meg veled a nyers krumplit. Most viszont jön tényleg az, amit le kell teszteljél, mindenfajta szósz nélkül. Most ezt a kezedbe adom, mert lehet, hogy picit meleg lesz. Jó, így. És akkor meleg lesz, mondom, de apja, fia, már eszi is. Kész egy kis vizet? Nem? Na milyen? Milyen ropogóságra egy 10-es skálán? 1-től 10-ig? 8. 8. Jó. Hát az végül is jó. Milyen ízre? 9. 9. Nagyon jó. Ez a krumplival együtt sült. Jó-e? Nem hús? De hús. De hús. Igen, méghozzá húsgolyók. Most már le is veszem rólad a szemkötőt. Apám, itt van. Képzeld el, ez egy olyan kaja, ezt te is el tudod készíteni. Beteszed ebbe a kis pörgettyűbe a nyers krumplit, az előre elkészített húsgombóccal, és megsüti 25 perc alatt. Meggyőztelek? Igen. Ajánlanád másnak is? Igen. Oké, hát akkor ajánljuk szívből. Jó, én megsütöm még a csirkét, és aztán visszajövünk. Köszönjük szépen, remek volt ez a tesztelés. Így folytatódik a recept, adunk neki egy ilyen csirkecomb programot, automatikusan ugye elindul, és mehet a dolog. Ő beállítja az időt, illetve a hőfokot, azt már ki is írta. Viszont, hogyha szemügyre vesszük ugye azt az ételt, amit készítettünk, akkor lehet látni, hogy valóban egyenletesen megpirult, és minden oldalról nem lett annyira ropogós, de egyébként, megmondom, hogy meglepő a végeredmény, meglepően jó. Úgyhogy, én a szívből ajánlom mindenkinek, ha csak sült krumpli sütésére fogjátok használni, már megérte. Jó, nézzük a combot. Hát színre, látványra, gyönyörű. Na de jó, hát ez nem a gép, ez az én szószom. Gyerekek, hát ne tévedés ne történjen. Ropogós a külső, héj, az minden esetre már most látható. Föl is húzza hólyagosra, ebből látszik, hogy jó a hőelosztás. De nézzek, lejön, lefejtődik. Megmondom őszintén, hogy engem meggyőzött. Meggyőzött, kimondottan a mókus kerék funkció. Úgyhogy mindent megteszek azért, hogy akkor ez számotokra is elérhető legyen a jövőben. Addig is kövessetek, iratkozzatok fel, és mindenkinek azt ajánlom, hogy a szószaimmal bekent a robbantott csirke receptemet is próbáljátok ki. Sziasztok!